Sziasztok, Könyv vagyok, ez itt a Borító alatt csatorna, én pedig Rita vagyok. Colin Hoover napjaink egyik legnépszerűbb írónője, az ő egyik könyvéről, az All Your Perfects-ről fogok nektek mesélni a héten, szerdán és pénteken, ajánló és kibeszélő formájában. Ez a könyv a március havi közös könyve a Nincs időm olvasni kihívásnak, úgyhogy mindenképpen szerettem volna én is beszélni róla nektek, tartsatok majd velem szerdán és pénteken. Szerintem nagyon sok mindenről kell beszélnünk a könyv kapcsán. Van itt dráma, van itt meddőség, van itt minden, ami Colin Hoovert jellemzi alapvetően. Addig is legyetek jók, olvassatok sokat, sziasztok!